Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Láng István, az Országos Vízügyi Főigazgatóság főigazgatója. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Köszöntöm az Inforádió hallgatóit, Herceg Zsolt vagyok. Levonult az évtized árvize a Duna magyarországi szakaszán. Műsorunk vendége Láng István, az Országos Vízügyi Főigazgatóság főigazgatója. A műsort felvételről hallják, a beszélgetést csütörtökön délután 4 órától rögzítettük. Jó napot kívánok, köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszöntöm a hallgatókat. Felgyorsult a víz körforgása, ezt a laikusok is látják, egyre gyakoribbak az egymás után támadó aszályok és árvizek. Erről egyébként egy szakértő, Szőlősi Nagy András egyetemi tanár, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem víz- és környezetpolitikai tanszékének oktatója is beszélt ebben a műsorban. Önök néhány hónapon belül egyszerre szinte védekeztek aszály és árvíz ellen is. Mik ennek az úgy szólván párhuzamos védekezésnek az első, már most elmondható tapasztalatai? Hát ugye azt is mondhatjuk, hogy kicsit felborult Magyarország, hiszen a Tisza-völgyben teljesen aszályos volt a helyzet, majdnem megközelítette a 2022-es rekordaszályt, miközben mondhatnám, hogy 11 éve ciklusokban rendszeresen beköszön egy nagy víz, hiszen 91, 2002, 2013, 2024, ez mindegy nagyon nagy Dunai árvíznek volt az éve. Hát ez a szélsőség, ez itt most teljesen érződött. Tehát ez egy olyan hihetetlen ciklon volt, hogy azt kell, hogy mondjam, hogy szerencsénk volt, hiszen ebből a ciklonból volt olyan pont, ahol 400 mm, tehát 40 centi eső esett le egy helyre. Ez brutális, és nagyon változó volt ez a ciklon, tehát tényleg példanélküli. Karjai voltak, nehéz volt előrejelezni, mozgott térben, a Rábán rekordárvizet vártunk, elmaradt, közben a Dunán, a Lajtán meg brutális rekordárvíz jött le. Tehát nagyon kiszámíthatatlanná vált, ez tény, és sokkal kiszámíthatatlanná, én kezdtem a szakmámat mondjuk. Éppen ezért van nagyon nehéz feladatuk, hiszen a helyzet kiszámíthatatlan, önöknek pedig most kiszámítható terveket kell lerakniuk a kormány asztalára. Milyen konkrét javaslataik lesznek, főigazgató úr? Mi épüljön, hol épüljön, mit tegyünk? Hát azt mondhatom, hogy más nem tudunk tenni, hogy a nyugaton se tudnak más tenni, mint a felülvizsgálják azt, hogy mekkora árvízre készüljünk. A biztonság kérdése itt változik országonként. Magyarország egy átlagos ország ebben a tekintetben. A magyar állam úgy szavatolja az árvízi biztonságot, hogy 100 évente egyszer előforduló árvízre méretezi a védműveit. Azt kell mondanom, hogy a 2013-as árvíz után én ezt felülvizsgáltattam, és új mértékadó árvízszinteket kellett bevezetnünk, mert azt éreztük, hogy ez változik időben, de viszont muszáj egy támpontot találni az államnak is a lakosok fele, hogy eddig tudom szavatolni a biztonságot, utána kártérítést fizetek. És ezeket ugye közelítik ezek az árvizek két dolog miatt. Az egyik dolog az a klímaváltozás egyértelmű, tehát érezzük, hogy ezek a csúcsok előfordulnak, de ez a Boris ciklon, ez önmagában egy ilyen produktum volt. A másik meg kell mondanunk azt is, hogy bizony a két árvízvédelmi töltések között a levezető képességet nehéz kordába tartani, ami azt jelenti, hogy akadályok keletkeznek az árvíz előtt, és ezek is tolják fel az árvízszintet. Tehát annak idején kijelöltük a folyónak a medrét, hogy itt kell lemenni az árvíznek, és ide ne folyjon ki, mert én ott földet akarok művelni, ott lakni akarok, ott használni akarom. Csak hogyha ezt a kijelölt helyet is elkezdjük korlátozni invázív növények megjelenésével, beépítésekkel, stb., akkor ugye az árvízszintek nőnek. Tehát ezzel a kettő szélsőséggel kell nekünk számolni, de egyelőre ezt az elvet követjük. Hogy mennyire vagyunk ebbe különcök vagy sem, azért hadd mondjak egy példát. Japán az például a 200 évente egyszer előforduló árvízre méret, ez ami nyilván nagyobb biztonság, mint amilyen. Hollandia, aki egyszer megjárt egy mélyföldi elöntéssel az 50-es évek végén, az 1250 évente egyszer előforduló árvízre méret, ez brutális árvizekre méretezi a rendszerét. Ez nagyon nehéz, azt kell tudni, hogy mit bír el a nemzetgazdaság, tehát ezt be kell állítani. Mindenképpen változtatni kell, tehát
Olyan javaslataik lesznek, amelyek azt üzenik, hogy gyakrabban lesznek és egyre nagyobb árvizek? Ezt a javaslatunkat 2013-ban kidolgoztuk már, tehát az előző árvíznél. Megváltoztattuk a mértékadó árvízszinteket, és megtettük a javaslatunkat arra is, hogy az úgynevezett nagyvízi mederbe mi legyen. Ez várat még magára, de ez is be fog következni, azt gondolom. És természetesen most, hogy az volt ugye eredetileg a kérdés, hogy milyen javaslatot teszünk le a kormánynak, megnézzük azokat a részeket, település részeket, ahol azt a bizonyos 1%-os elöntést azt ki akarjuk védeni. Ugye ez érint több települést a Dunakanyarban, nyilván mérlegelnünk kell, hogy hányan laknak ott, milyen beavatkozások szükségesek végleges védmű nélkül ahhoz, hogy az árvizet kivédjük, hiszen lehet ez nagyon drága. Nagyon sok, hogy mondjuk itt van Kismaros, ahol 100 000 fölötti homokzsákot kellett beépíteni ahhoz, hogy a településnek egy részét, nem az egészet, egy részét be tudják védeni. Tehát ezeket mérlegeltük, és egy olyan javaslatot teszünk le a kormány elé, hogy hol, milyen településnél, milyen beavatkozásokat tartunk szükségesnek, ahol indokolt, mert az ideiglenes védekezés, ami most folyt több településen, gyorsan odafutunk, gyorsan homokzsákot rakunk föl, olyan költségessé válhat, ami nem éri már meg, és inkább akkor egy olyan védművet szerkesszünk oda, ez többnyire most mobil falakról van szó, amit viszonylag gyorsan fel lehet állítani, és biztonságot ad. Most lesz, mert igényelnek pótköltségvetést is maga a vízügy? Nekünk a védekezési költségünk az két részről áll össze. Az egyik maga konkrétan a védekezés. Fölrakjuk a homokzsákot, homok, oda megy az ember, dolgozik, elfogja a bruszkál, személy, ez a védekezés költség. Ezt tudjuk most megmondani, hogy mennyi. Mennyi? Ez a vízügy szintjén 2,6 milliárd forintra becsüljük most, de ez még hozzájön a társszerveknek a költsége, a katasztrófavédelem, katonasság, ugye elég sok szervezet bevonásra került. És utána pedig, amikor levonul az ár, mert még nem vonult le, hát, aki most megnézi, még a közeli egy héti az átlagos vízhozamnak a kétszerese jön a Dunán. Tehát még nem látunk mindent, mert nem ment le a víz. Akkor utána felmérjük a helyreállítási költségeket, ezt később érvényesítjük. Erre a védekezési keretnek van egy felülről nyitott keretünk, egyébként ebből ezt az állam feltölti, ha úgy ítéli meg, és erről lesz döntés, és utána érezzük majd a helyreállítási költségeket is. Hivatalosan mikor ér véget egy árvíz? Kinek máskor. Önnek Nekünk mikor? Holnap reggel 9-kor. Ennek az Országos Vízügyi Főigazgatóság, amikor úgy működünk ilyenkor, hogyha több vízügy védekezik, és a vízügyek között eszköz, ember vagy egyéb kommunikációra van szükség, akkor áll fel az Országos Műszaki Irányító Törzs az OVL-ben, a Vízügyi Főigazgatóságon. Erre a munkára holnapig lesz szükség, utána a vízügyeknek már önállóan tudnak dolgozni a területeken. Náluk tovább fog tartani. Először is kimennek a fokozatok, tehát holnap után megy ki Baja és Mohács az első fok alá, akkor utána a fokozat után megkezdődik a helyreállítási munkák felmérése, és így ebből áll a vége. Említette a vízhozamot, mennyi víz folyt át, vagy a végéig mennyi víz fog átfolyni a Dunán a magyarországi területen? Én inkább pillanatnyi vízhozamokat mondanék, mert nagyon érdekesek. Például a Kincstoknál, azt kell tudni először is, a magyar árvízvédelmi rendszert, nem mondom, hogy kész van, de azt megmondom, mennyire méretezzük. Ezt 2013 óta 11.200 köbméter per szekundumos hozamra, tehát 11.200 köbméter másodpercenként, amit a Dévényi szelvényre, Pozsony fölött méretezünk, és onnan számoljuk. Ez az árvíz, ez Kincstoknál 10.100 köbméter per szekundum volt, Dévénynél 9.800 köbméter per szekundum volt. Ebből érezhető, hogy nem a mértékadó volt, de nagy volt. És ami érdekességként szeretnék elmondani, hogy Mohácsnál már ez a vízhozam, ez lemegy 8000 köbméter körülire, mert a magyar hullámtér még mindig olyan nagy, ott van Szigetköz, ott van Gemenc, hogy ugye befolyik, szétterül az árvíz, és tovább, de kisebb vízhozammal folyik tovább. Tehát ez egy nagyon érdekes méretezési kérdés. Ez mutatja, hogy a magyarországi hullámterek, bár mindenki mondja, hogy kevés van, de még mindig ekkora hatásuk van.
Mi az eredmény, a siker definíciója egy árvízi védekezésben? Én azt gondolom, hogy az a siker definíciója, hogyha az állam által kijelölt nagyvízi mederbe tudjuk tartani a folyót. Mert ott tudjuk, hogy ott lesz, ott van, de azon túl nem menjen. Talán ez az legelső definíció, én azt gondolom. Nyilván sok csatlakozó értékelés lehetséges, hogy bevédünk-e még olyan település részeket, amik a nagyvízi mederbe kerültek, mint Pilismarót, vagy a többieket. Ez egy úgymond egy plusz volt, én azt gondolom, a magyar kormány részéről, hogy ilyen mélyen segítette ezeket a településeket, mert egyébként nekik önállóan kellene védekezni, de itt ez most egy nagyon nagy fokú segítségnyújtás történt. Mik voltak a kritikus pontok, a kritikus pillanatok az idei dunai árvízi védekezés során? Hát azok a helyek, amelyek nagyon-nagyon rossz helyre épültek. Tehát ugye Pilismarót, ahol magas víz ellen kellett védekeznünk, ez volt az egyik kritikus pont. Ugye most volt, ahol ezt az önkormányzat elengedte, volt, ahol nem engedte. Ott van Adony, ő föladta azt a részt, vagy ott van a Baján a Pandúr-sziget, ahol az önkormányzat úgy döntött, hogy azt már egyszer nem éri megvédeni azt a részt, mert nagyon sokba kerül. Ott egy úgynevezett nyári gátat vágtak el. Igen, de egyébként, ha nem vágjátok, akkor is megvágta volna az árvíz, tehát teljesen mindegy. Tehát ezeknek a rossz helyen lévő településeknek volt a bevédése kritikus, úgy rossz helyen, hogy hát mély területeken voltak. És hát a másik, ami nekünk érdekesség volt, az pedig az, hogy megjelentek új konkurenciák, például a hódok, tehát a Lajta vízrendszerében több olyan nagyon széles lyukkal rendelkező hódlyukak voltak, amelyeket egyszerűen nem tudtunk feltárni. Volt, amit megtaláltunk, de volt, amit váratlanul jött elő, hogy nagyon intenzív csurgások voltak átokon. Megmondom őszintén, hogy szerencsénk van, mert a Lajtának a töltései viszonylag agyagos anyagból vannak, tehát nem erodálódnak olyan könnyen. De mondjuk, ha ez egy más típusú talajban van, amit tud a csurga légvíz magával ragadni, akkor fölkötöttük volna a nadrágunkat. Tehát sok hód, sok bajt okozott? Tehát ez látható károkozás Tudjuk volt? Egyébként, mérjük, mert például a tarnai töltéseken van rengeteg, tehát rengeteg a tarnán. És a tarna egy kis vízfolyás, tehát kisebb, mint a Lajta, de ilyen árvízkor nagyon nagy kalibákat tud csinálni. Tehát és vannak ilyen helyek sajnos, amiről tudjuk, és nagyon nehéz védekezni ellene. Pelikán elvtárs akkor most az űrge helyett a hódot vadásznál? És az űrge helyett a hód az nagyobb lyukat csinálta. Megpróbáltunk egyet úgy vízoldalról, tehát búvárokkal elfogni. Hát olyan nyílás volt, hogy hiába tömtük bele a homlokzsákot, nem tudtuk elállítani a csurgást egyszerűen. Tehát. Akkor most a tennivalók listáján a következő árvízig a hódok elleni védekezés helyes módjának kidolgozása is? Megpróbáljuk detektálni ezeket a helyeket, és távol tartani a töltéstől, úgyhogy ezt tudjuk csinálni. De most ez okozott meglepetést. A katasztrófa turisták, így nevezték a bámészkodókat, fotóztak, videóztak. Érthető, nagyon érdekes, a maga nemében nagyon szép is az áradó Duna. Sok gondot okoztak? Én azt mondom, hogy gondot okozhattak volna, hála a kommunikációnak azért ez pozitív volt. Ugye két dolgot emelnék ki, hogy vannak olyan területek tényleg, amire ha rámennek ilyenkor, az fölszakadhat, ugye nyomás alatt vannak a talajok többnyire, talajnyomás alatt, a töltéstestek is föláznak, fölszakadhat, tényleg okozhat szivárgási problémákat, ez volt az egyik oldala. A másik oldala az egyébként a vadásztársadalom felől jött, hogy nagyon, hát ugye gyakorlatilag a víz kiűzte a vadakat a hullámtérről, ráadásul pont a szarvasbőgés idején, tehát hogy a zavarást minimalizáljuk, hogy ki tudjanak menekülni, nem maradjanak benne. Így is szigetközi kollégák mondják, hogy több dögöt találtak, tehát sokan megfulladtak benne az árvízkor, hiszen jelentős vízmélységek voltak. Ausztriában, Csehországban, Lengyelországban szörnyű híradó felvételeket láttunk, emberéleteket követelt az árvíz, óriási károkat okozott. Ezek azért jól szervezett, tehetős országok. Mivel magyarázható az ottani hatalmas pusztítás, nekik nem volt annyi idejük felkészülni? Így van. Tehát nem szeretnék abba a köntösbe bújni, hogy Magyarország milyen jól védekezett, miközben Ausztriában meg nekik az időelőnyük kevés. Tehát nekik, hogy mondjam, sokkal drágább a 1%-os árvízre kiépíteni védműveket ott, mert nagyon rövid a kialakulási idő, nagyon rövid, nincs idő felkészülni, és hát nagyon nagy tömegcsapadék volt ez. Tehát egyetlen egy dolog, a kulcs az időelőny. Nekünk marad 2 nap időelőnyünk, az se
rövid. Igen, éppen ezt akartam kérdezni, hogy mennyi az ideális vagy optimális reagálási idő, ami még nem túl sok, de elég. Hadd mondjak erre most egy konkrét példát, a Lajtát. A Lajtán végül az árvíz 100 köbméterrel lépte át a határt másodpercenként. De az eső, ami leesett fönt, Bodersdorf körül, az 200 km/s volt, és fogalmunk se volt, hogy ebből mennyi fog leérni. 100, 150. Tudtuk, hogy a 100 az nekünk már tározónyitás, tehát az biztos, de a 150 jött volna le, benne volt a pakliban, mert ebbe a tartományba, ezek olyan magas tartományok, hogy már nem tudjuk, hogy terül szét a víz, tehát mennyit tud késlekedni. Megmondom őszintén, az első előrejelzéseinkre úgy satszoltuk, hogy 140 km/s fog érkezni a Lajtán. Szerencsére szétterült, és ezt a 100 köb körüli érték ellen kellett védekeznünk. Nálunk nem közigazgatási alapon szervezték meg a vízügyet, hanem a folyók vízgyűjtő területeinek megfelelően hozták létre a 12 igazgatóságot. Ez egy helyzeti előny, ha védekezésről van szó? Mindenképpen. Miért? Azért, mert a terület gazdája ismeri a saját vízgyűjtőjét, és nem szorul adatcserére ilyen esetekben. Az mindig problémát jelent. Mi a bőrünkön érezzük, mert ugye a határainktól túlról érkezik a víz. És ezek az adatai, ilyenkor nincs ideje senkinek adatot szolgáltatni. Tehát ha elromlik a vízmérce, ha elromlik most is nagyon sok falsadat jött az osztrák kollégáktól, nem azért, mert olyan tartományban voltunk, hogy benne volt a pakliba, hogy elromlik a vízmérce, mert olyan magas vizek voltak. Tehát az, hogy a saját területét kell, hogy ismerje az ember, a saját vízgyűjtőt, és ne a szomszédra legyen rászorulva, ez kulcskérdés. Feltételezem, az előrejelzés is. Hogyan lehet előre jelezni egy árvizet, és főleg annak mértékét? Az előrejelzést modellezésekkel csinálnak, egyre jobb modellekkel, de borzasztóan sokat számít a területismeret és a tapasztalat. Én ugye a pályámat a Győri vízügyön mindjárt a határszervénynél kezdtem, akár a Lajtát nézve, akár a Dunán, ott voltam védelemvezető, ahol a Duna belép a mai Magyarországra. Ugye annak volt egy tapasztalata. Tehát én mindig tudtam, hogy szerintem az előrejelzés most 3-4 centit téved. Mondjon egy konkrét példát, tehát ment a töltésen, nézte a Dunát? Nem, ismertem a létesítményeket, tehát azt mondtam, hogy szerintem a szlovákok ki fogják hamarabb nyitni a tározót, ezek ilyen tapasztalati történetek, amit nagyon nehéz lemodellezni adott esetben. Vagy mondok egy másik példát. Kérdés az, hogy mondjuk a betorkoló folyó, mondjuk vegyünk egy Ipolyt, abban mennyi víz van. Mert ha az Ipolyon kevés víz van, akkor mikor jön a Duna árhullám, az visszamegy egy része az Ipolyba. Tehát magyarul lefele csökkenni fog. Na most ugye ezeket a modellezésnél nem mindig tudják figyelembe venni a modellezők, tehát csak mondtam egy példát. Tehát sok ilyen tényező van, ami a területismereten alapul. Az embert, a területet ismerő embert a mesterséges intelligencia tudja már segíteni? Vannak rá egyébként komoly kísérleteink a Szegedi Egyetemmel, tehát próbáljuk az előrejelzésünket most mesterséges intelligenciával fölturbózni. Szerintem biztos, hogy lesznek eredmények rá. Most még az algoritmusok hibáira rájövünk, de a Tiszán is van egy ilyen munka, ahol az mesterséges intelligenciával próbáljuk meg itt a Szegeden is, és nem... Most elárulom a titkot, kb. 20 centis tévedési határnál tartunk most, ami nekünk sok, de hát ez biztos, hogy javítani tudjuk. Ha pontosabb lesz, akkor azért lesz jobb, mert gyorsabb, mint az ember? Gyorsabb, meg több adatot tud figyelembe venni. Tehát sokkal több adatot tud. Mondok egy példát egy árvízre, mondjuk ha jön nyáron egy árvíz, és nagyon sűrű az ajnövényzet, akkor az egy akadályt képez, tehát magasabban folyik le. De az első árvíz elfekteti az ajnövényzetet, és jön még egy, annak már teljesen más a karakterisztikája. És ezeket figyelembe tudja venni a mesterséges intelligencia. Sok adatra van szükségük, ez nyilvánvaló. Ilyenkor az alvízi és a felvízi országoknak a vízügyi hatóságaival hogyan tudnak együttműködni? Nem amikor már nagy baj van, mondta, hogy olyankor nem biztos, hogy jó információ jön, ha egyáltalán jön, hanem úgy egyébként, hiszen a folyók általában több ország területén haladnak keresztül. Magyarországnak erre nagyon kiforrott rendszere van. Egyébként az úgynevezett határvízi bizottságok. Minden szomszédos országgal kötöttünk határvízi egyezményt. Azt nem mondom, hogy árvíz idején tartjuk a kapcsolatot, mert mindenki magával törődik akkor nyilván, de azért azok a kritikus témakörök, amelyek az egymás gazdálkodását érinti, akár árvízlevezetés szempontjából, akár talajvízkészlet szempontjából, ezeket a határvízi bizottságokon a két ország megtárgyalja. Most leülnek majd a
külföldi kollégákkal ennek a nagy Dunai árvíznek a tapasztalatait valami formában megbeszélni, és esetleg egy közös cselekvési tervet kidolgozni? Igen, ezt mindig kiértékeljük. Mondok egy állandó visszatérő témát, hogy működtetik a fölöttünk lévő zsilipeket, mert nekünk az nem mindegy. Ez egy nagyon nehéz kérdéskör mindig, akár a horvát erőműveket nézzük, akár a szlovák erőműveket. Hogy kell működtetni, hogy nekünk jó legyen? Ugye vannak tartományok, amikor ki kell találni, hogy mikor akarja kinyitni a zsilipezés. Most már elértük azt például, hogy egy tervet átad a szlovák fél nekünk, vagy a horvát fél, de azért ezt nem mindig tudja betartani, annak adott pillanatnyi döntések. Tehát ilyeneket meg kell vitatni mindig a határőri bizottságokban. Itt az a nehéz, hogy aki följebb van, annak nem annyira érdeke az együttműködés, mint akihez tőlünk megy a víz? Ez pontosan így van, és megnézzük a határőri bizottságon, 7 ország, abból egyetlen egy alvízi ország van, Szerbia. Többnyire mi vagyunk az alvízi ország. Tehát ez egy kitett helyzet. Márpedig a magyar kormány, ha jól olvasom a híreket, nagyon gyorsan vár önöktől kidolgozott javaslatokat. Orbán Viktor miniszterelnök azt mondta, hogy akár már a következő kihelyezett kormányülésen dönthet a kabinet néhány ilyen javaslatról. Akkor most nem pihenni mentek, hanem írják ezeket, jól értem? Tehát viszonylag gyorsan számíthatunk konkrét indítványokra? Mi ma estig ezt elküldjük. Áruljon el belőle legalább egy dolgot. Én ebből nem szeretnék, mert nyilván ezt a kormány döntse el, de nyilván a kritikus helyeket, amelyeken az árvíz most volt, mérlegeltük, a lehetőséget is mérlegelni kell, azt is mérlegelni, hogy egyáltalán a költségvetés mit bír el. Ezeket a mérlegeléseket a kormány döntéssel kell, én azt gondolom, meghozni. Nyilván mi letesszük az asztalra egy prioritási sorrendet, hogy mit tartunk célszerűnek megcsinálni. A magam laikus módján 2 lehetőséget látok, lehet, hogy mind a 2-t alkalmazniuk kell, vagy magasabbak lesznek a töltések, vagy kijebb engedjük a folyót. Tulajdonképpen a döntő részt azt kell, hogy mondjam, hogy a magasítás, és nem árulok el, azt gondolom, titkot azzal, hogy azt mondom, többnyire mobilgátak készítését javasoljuk az önkormányzatoknak, amit összeraknak. Ugye 2 védekezés van az önkormányzati, meg az állami. Az állami védőnöknál már az erősítésnek is örülünk, mert azért vannak kritikus szakaszaink. Például most a sziget közben is egy hatalmas buzgár jelent meg jelenlegi, ami nagyon komoly veszélyt jelentett a védmű állékonyságára, sikerült elfogni. Tehát vannak ilyen, tudjuk, hogy állékonysági problémák, ezeknek a javítására teszünk javaslatot. A távlati terveink között szerepeltetjük azt is, hogy az árvízvédelemi biztonságot differenciáljuk. Tehát azt szerint határozunk meg mondjuk töltésszinteket, hogy hányan laknak mögötte, mekkora a vagyoni kár van mögötte. Tehát ezt is meg kell tennünk azért, mert így lehet a leghatékonyabban, a legpénzkímélőbben növelni a biztonságot, az a meglátásunk. Tehát ez egy érdekes matematikai összefüggés, amit most itt nehezen fog leírni a rádióba, de vannak ilyen terveink is. Az alapelv mégiscsak az, hogy valamennyire azért teret is kell adni a folyónak, ahol lehet, ugye? Mindenképpen kellene is teret adnunk a folyónak, de az igazság, hogy nagyon nehéz. Tehát amiről keveset beszélünk, tehát nagyon sokat beszélünk arra, hogy eresszük ki az árvizet, eddig eljutunk. Ez se egy egyszerű kérdés, mert viszonylag rövid idő alatt nem tudunk sok vizet kiengedni, de a másik nagy kérdés, hogy hova? Ez egy nagyon, nagyon nehéz kérdés. Vannak árterek, ahol lakóházak vagy üdülők vannak, és vannak mezőgazdasági területek, ahol pedig gazdálkodás folyik. Más nem nagyon van, igaz? Hát igen, ez van. De hát vannak azok a szerencsés esetben vannak azok a mély területek, amelyek nem kerültek művelés alá. Itt visszatérhetnék a támogatási rendszerre, hogy azok a területek, amelyek belvízre jártak és gyakorlatilag kártérítés van, nem lenne egyszerűbb úgy támogatni a rendszert, hogy tűrje a belvizet, mert az meg szükséges lenne mondjuk később, amikor a száj van. Tehát ez nagyon nehéz területkezelési kérdések. Annyit azért áruljon el az ezek szerint műsorunk napján benyújtandó javaslatukról, hogy melyik mobilgátat javasolják, én legalább 4 láttam. Azt nem akarunk magára a szerkezeti megoldásra javaslatot tenni, a tervező eldönti ott helyben. Nyilván most már van az ugye Visegrádon, Nagymaroson, Szentendrén, Szegeden, több helyen van tapasztalat. Azt a településnek kell majd eldöntenie, hogy fogja berakni, mert ugye ezt neki kell majd berakni, tehát hogy olyat válasszon, hogy neki könnyű sorsa legyen.
A mainál sokkal több helyen lehetne mobilgát vízügyes szempontból? Igen, én azt gondolom, hogy nagyon sok helyen lehetne. Ez a világtrend is az árvízi védekezésben? Én azt mondom, hogy igen. Ugyanis ennek a magyarázata, hogy ha van a folyó, amit szeretünk, meg van a házam, ahol lakom, oda nem szeretem, ha odaépítek egy töltést, én nem látom a folyómat, tehát nem megszűnik a kapcsolatom vele. Egy mobilfalnál ez a kapcsolat csak 3-4 napra szűnik meg, és utána helyreáll. Tehát azt hiszem, ez egy alapvető, ma már egy szempont. Az aszály ellen, mert hogy az is volt, nem is olyan régen, jól emlékszünk rá, hogyan lehet védekezni? Nem véletlenül indítottunk el több programot az elmúlt időszakban. Ha megengedi, 3 részre venni Magyarország területét. Vannak a hátságok, ez a homokhátság, a gyírségi, hajdúsági hátság területe, ahol nem a folyók szintje határozza meg a talajvízszintet, hanem a beérkező csapadék és a vízvisszatartás szintje. Itt jelentkezik először a vízhiány, ugyanis ezeken a területeken nagyon nagyok a vízhasználatok, visszatartanánk a vizet, akkor is nagyok lennének, tehát azt kell detektálnunk, hogy fogy a vízkészletünk, és nagyon sok harcba állunk a használókkal. Tehát itt... Bocsánat, azért, mert pazarolnak? Én nem mondom, hogy pazarolnak, de nyilván öntöznek, ipari feldolgozó üzemek vannak, pont a Nyírségben, akikkel sokat vitatkozunk. Tehát olyan mértékű vízkivételek vannak, amelyek nem tudják pótolni a felszíni csapadékból keletkező vizeket, ami a hátságot megpótolja. Na most, ha belegondolunk, ugye itt hadd térjek hát pillanatra a klímaváltozásra, az is a gond a klímaváltozásnál, hogy ezek a csapadékok ugyan leesnek mennyiségben, de intenzív csapadékok formájában általában. És ebből, egy hónapig nem esik, aztán egy nap alatt ez azt jelenti, hogy a kevesebb hányada szivárog be a talajvízbe, és megnő annak a hányada, ami lefolyik, és elpárolog. Tehát ez az arányszám megváltozott. És ez azt jelenti, hogy a bepótlódás a talajba az csökken. Tehát amellett, hogy növekszik a vízhasználat, csökken. Tehát most ezeken a részeken hosszú távon nyilván nem egyszerű, szivattyús vízpótlásokra lesz szükség, nem fogjuk megúszni egyszerűen, ha ilyen vízkészlet használat van, ezt pótolni kell. A hátságokon szivattyúval vizet honnan hová? Hát mondjuk, hogy a homokhátságon a Dunából, a nyírségi, a hajdúhátsági részre a Tiszából, megvannak a terveink egyébként. Tehát itt mi úgy gondoljuk, hogy ezt nem ússzuk meg. Tehát önmagában azt mondani, hogy a hátságokon a vizet visszatartjuk, és minden megoldódik, nem fog minden megoldódni, mert több a használat jelenleg, és még nem is hiszek benne, hogy a következő 20 évben ez csökkenni fog. Tehát ide egy vízpótló rendszereket kell megvalósítanunk. A másik terület az, ami a folyóval összefüggésben van, tehát magyarul a talajvíz szintet alapvetően a folyó határozza meg. Ezeken a területeken az a problémánk, hogy a folyók vízszintje süllyed. Sajnos most egész konkrét kísérleteket végeztünk is ebben a kérdésben. Azt néztük meg, hogy milyen szintre kéne visszaemelni a Tisza vizét ahhoz, hogy a kontaktus a mentett oldali területekkel a régi szintre érjen vissza. Ez ma már a 16-7 méter. Tehát akkor lenne elegendő talajvíz a talajban? Így van, akkor lenne úgy, hogy a töltésen kívüli csatorna rendszerekbe ki tudnánk folyatni a vizet. Tehát meg lenne a kontaktus a mentett oldal és a folyó között. Na most ez olyan mértékű süllyedés, amit megmondom őszintén, nem kérlek, amit már csak duzzasztással érnénk el. Most az ismert, hogy Magyarországon ez a szó, ez nagyon nem elfogadott történet, bár van Tiszalök és van Kisköre, és van Szerbiában Törökbecse, de vannak olyan szakaszaink, mondjuk a Tokaj fölött, Domrát fölött, vagy nézzük Kisköre és Szolnok között, amelyen nagyon nagy mértékű a süllyedés. Most itt is se látunk egyelőre más megoldást, mint hogy azokat a rendszereket kibővítjük, amelyek működnek egyébként, ilyen a tiszalöki vízlépcső fölött kilépő keleti csatorna, ami aztán bemegy a Hortobágy-Berettyóba, és ezt a vízpótló hálózatot tovább bővítjük, hogy nőjön a vízellátás, vagy mondhatnám a Jászsági, vagy a nyugati főcsatornát a Kiskörei a Tiszatóból, ami szintén lehetővé teszi a gravitációst, a többi helyen pedig itt is valószínűleg szivattyúval kell majd kiemelni, amiben nem lesz ez a vízhálózat elég, de ezeket a hálózatokat bővítjük, és ezekre a hálózatokat
hálózatokra kell megtalálnunk, és ez a legnehezebb feladat. Tudom, hogy mindenkinek egyszerűnek tűnik, hogy hát vigyük ki a tájba vizet, de ott tulajdonosok vannak, ott földművesek vannak, tehát hogy erre a hálózatra kellene nekünk rákötnünk olyan beszivárogtató területeket, és kell majd rákötünk, mert meg fogjuk csinálni előbb vagy utóbb, csak ez egy nagyon kemény ellentéteket kell itt feloldani, amely lehetővé teszi a talajvíz visszapótlását ezeken a folyammenti területeken. Tehát ez egy nagy kérdés. Tehát itt alapvetően az a hosszú távú célunk, hogy mindenképpen ezeket a vízkivezetéseket megtudjuk. Most nyilván sok támadás ér bennünket, és nagyon egyszerű azt mondani, hogy hát itt van az árvíz, vezessük ki. Jó, csak egy ilyen árvíz, mondjuk egy Duna, egy 8000 köbméter per mások, hova vezetek ki? Tehát egyrészt, másrészt, ha ki is vezetné mondjuk az Alföldre, ahhoz, hogy azt a víz tömeget kivezessem egy rövid árvíz szint alatt, a tömeget, ahhoz nagyon nagy csatornák kellenének, mert hiába vezetem ki egy méteres lukon át az árvizet, annak a kivezetett kapacitása az 1 méter per szekundum körüli lesz, tehát az nulla, azzal nem fog víztömege. Tehát oda úgymond hatalmas csatornákat kéne nyitnunk, hatalmas műveket kéne nyitnunk, hogy ki tudjuk vezetni a vizet. Nyilván úgy, hogy ne öntsünk el településeket, stb. Tehát egy csomó járulékos beruházás. Tehát nagyon nehéz a sorsunk, ezért megmondom én őszintén, hosszú távon az állandó, folyamatos vízodavezetésbe hiszek, hogy ennek kell megteremtünk a feltételeit, és erre a kiterjesztendő vízhálózatra kell rátennünk azokat a területeket, ahol képesek vagyunk a talajvizet beszivárogtatni és visszapótolni. Ilyen árvíz esetén, ami most volt a Dunán, egyébként semennyit nem lehet belőle megfogni? De meg lehet, csak azt gondolom, hogy minimális. Tehát töltjük a Bogyiszlói mellékágat, töltjük a Szigetközt, tehát meg tudjuk oldani, nagyon sok mindent tudunk tölteni, csak ez elenyésző, azt kell, hogy mondjam. Márpedig az iparnak, az energiatermelésnek is kell a víz. Maga az Országos Vízügyi Főigazgatóság és az Energiaügyi Minisztérium fennhatósága alatt működik. Víz kell az atomerőműnek, kell majd az akkumulátorgyáraknak, ahogy említette, természetesen a mezőgazdaságnak is. Milyen vízpótlási lehetőségei vannak, vagy egyáltalán mi a szerepe az energiatermelésben a vízügynek? Hát igazából a víznek is van nyilván potenciális energia, hiszen ott van a Tiszalöki erőmű, ott van a Kiskörei erőmű, melyek működnek és termelnek áramot. Ami még lehetőség és nagyon nagy igény lenne rá, ugye a kiegyenlítetlen áramfelhasználás miatt a szivattyús energiatározós erőművek, ami ugye arról szól, hogy a vízkészlet egy részét, amikor olcsó az áram a piacon, akkor árammal felszivattyúzunk egy tárolóba, és amikor drága az áram, akkor pedig egy turbinával energiát termelünk a felső vízből, lefolyatjuk, energiát termelünk, és ezzel le tudjuk követni az energiafelhasználást. Ez egy nagy cél. Nehéz, mert ez általában hegyvidékkel, és mi azért alapvetően alföldi ország vagyunk, de hát ezt vizsgálják most jelenleg, hogy ezek hol lehet ilyet létesíteni. Mennyi ilyenre lenne szükség, figyelembe véve nyilván a földrajzi lehetőségeket? Hát biztos, hogy egy párra kellene. Itt ugye ez nagyon sok dolgon múlik. Hol van-e víz, tektonikailag alkalmas-e a kőzet rá, vagy alkalmas-e a tározó medence arra, hogy megtartsa. Tehát ez sok tényezős történet. Ezt az ön által irányított szervezet jelöli ki? Ezt most az Energiaminisztériumban foglalkoznak, a megfelelő szektorral, nem a vízügyes szektor foglalkozik kimondottan velem, így csak annyiban, hogy van vízhozam, vagy nincs vízhozam. Talán azt a legnehezebb megmondani, hogyha ennyire kiszámíthatatlan minden, igaz? Igen. A vízügy, a vízgazdálkodás részben azért már választ is adott erre, mennyivel több, mint a puszta védekezés az asszály és az árvíz ellen. A hírekben olyankor szerepelnek a legtöbbet. Hát tulajdonképpen ez az átmeneti tevékenységünk. Tehát ez az igazán fontos tevékenység, hiszen ha belegondolunk, ugye, hogy sok víz, kevés víz, és nekünk az egész feladatkörünket meg kell próbálni között a két határ között tartani, tehát kezelhető határok között. Ez azt jelenti, hogy ki kell védenünk a nagy vizet, és megpróbálnunk átcsoportosítani azt a vizet arra, amikor asszály van, és ott kielégíteni az igényeket, mikor asszály van. Tehát ez a legnagyobb feladatunk pont ez a vízgazdálkodás. Ennek most a homokhátság a legkockázatosabb területe? Azzal lesz a legtöbb probléma? A legnagyobb konfliktus most a nyírségben van, hiszen a nyírség hajdúhátság, hiszen
ott jelennek meg igen nagy vízigények, és próbálunk, loholva futunk a tervezéssel azután, tehát ott azt látom, hogy még hogyha azt is mondjuk, és azt is kényszerítjük ki, hogy takarékoskodjunk, takarékos vízhasználat legyen, akkor is meg kell valósítani a vízpótlást, nem csak az akkumulátorgyárak miatt, de azok miatt is egyébként, hogy ezt egy biztonságos vízkészletet tudjunk tartani a talajba. És ami még, ha már ezt mondtam, ez nagyon fontos, hogy ugye én azt gondolom, hogy Magyarországnak elsődleges célja, hogy megpróbálja a talajba tartani a vizet. Az nagyon fontos, mert ugye az nem párolog annyira, és az se baj a párolog egyébként, mert a klimatikus hatása annak jó, csak az a legjobb vízkészlet, ami a talajban van, nem véletlenül onnan használja mindenki. Biztos, hogy van ezzel probléma. Nagyon sok ismerősöm mondja, hogy 5 éve, 10 éve még nem kellett olyan mélyre fúrni a kutat, mint most. Így van. Tehát ez főleg a hátságon érezhető. Hát most nem véletlen, hogy azt kérték, hogy a 80 méterig ne legyen engedélyköteles a túl, mert olyan mélyen tart a víz. Tehát ami a túlhasználat mélyen van, ez sajnos detektáljuk. Magyarországon 80 méter mélyen van az átlagos talajvízszint? Nem. Csak ugye a homokhátságnál nagyon sokan öntöznek talajvízből, ebből következően, sőt, hát az ivóvízkészletek egy része is onnan van, tehát például nagyon jól látható a homokhátság talajvíz felszíngörbének az alakulásán, hogy mikor beindultak a vízművek a múlt században, akkor az egy depressziót okozott, és hát nyilván vannak vízhasználatok erősen, tehát homokhátság, ugye, mint mondom, folyóval nem igen van kapcsolatban, tehát ha ezt a vízkészletet, akkor megy le a talajvízszint. Mi a talajvízszint optimális elhelyezkedése a talajban, ahol lennie kellene, ahol ön már elégedett lenne? Én sok helyen elégedett lennék, ott ahol elérhető és kitermelhető annak, aki használni akarja, meg nyilván, ahol még már hatása van esetleg a földművelésre, ami szintén fontos. Most egyébként a kormány asztalára ezzel az aszály elleni védekezéssel, a vízpótlással összefüggésben is tesznek javaslatot, vagy csak az árvízi védekezéssel kapcsolatban? Tettünk korábban közösen, és az Agrárminisztérium nemrég is tett javaslatot, elsősorban a vízelérési helyek kibővítésére, úgyhogy ránk számít, tehát mi vagyunk megjelölve felelősként, annak érdekében, hogy minél, amint mondtam, ezt a hálózatunkat minél szélesebb körbe vissza tudjuk vezetni, inkább így mondom, például az Alföldön. Visszatérve az árvízre, mitől függ, hogy az állam, az önkormányzat vagy az ingatlan tulajdonos védekezik? De igazából kérdezhetem az árvizet is, vagy az aszályt is, de alapvetően az árvíz esetén állam, önkormányzat, ingatlan tulajdonos mitől függ? Attól függ, hogy összefüggő vízfelület, amit, mint mondtam, 100 évente egyszer előfordul, az összességében hány önkormányzatot veszi ez összefüggően. Nem egy egyszerű definíció, úgy van a jogszabályban, hogyha 2-nél több önkormányzatot önt el a víz, akkor már az állam védekezik helyettük. Volt erre például a praxisomban, mikor Esztergom és Tát, az 2 település volt és önállóan védekezett, de a 2002-es árvíz olyan nagy volt, hogy elöntötte Tokodot is. Innentől kezdve a jogszabály belépett, és azóta Esztergomot, illetve Tátot, ha nem is sikerült maradéktalan megvalósítani, de állami védvonal védi. Kívülről nem mindig látszik, az ember lát vízügyes, tűzoltót, rendőrt, katonát, polgármestert, ingatlantulajdonost, újságírót, katasztrófa turistát, az utóbbi 2 nem föltétlenül védekezik. Kié a végső szó? Az önöké mindig? Nem. Ebben az esetben az önkormányzatok önállóan végez, elvileg övék a végső szó. Itt most az történt 2013-ban, és annak a tapasztalati alapján, hogy az állam egy nagyon hatható segítséget nyújtott, és ugye most már vannak védelmi tanácsok is, azok koordinálják a védekezést. A mi feladatunk itt ebben a nem állami védvonalakon az, hogy olyan műszaki irányítókat tegyünk, hogy a helyes műszaki döntés az garantált legyen. Ezért vannak ott az embereink, elsősorban a műszaki irányító, és hogyha kell, és van nálunk, akkor természetesen olyan is, aki pakolja a homokzsákot. Nyilván, mert egy polgármester lehet, hogy matematika tanár volt korábban, agrármérnök, vagy bármi más, de nem föltétlenül vízügyi szakember. Tehát én ezt nagyon jónak tartottam, hogy 2013-ban ez így történt, és az, hogy ez a védekezés azt gondolom, hogy sikeresnek ítélhető, ez annak köszönhető, hogy 2013-ban kitanultuk a helyeket, az embereket, a rendszert, a szervezetet, és tulajdonképpen így egy nagy biztonsággal tudtuk ezt az árvizet tartani. Az önkormányzatokkal
optimális volt az együttműködés? Volt pár hely, ahol olyan polgármester irányította a védekezést, aki október 1-től már nem lesz a település vezetője, ott volt mellette az, aki majd az új polgármester lesz. Volt ebből gond? Hát egy-két helyen volt feszültség, azért nem szeretném ezt elhallgatni, de alapvetően ez pár napig tartott, és amikor látszódott a baj, akkor rögtön kisimultak ezek a vonalak, tehát lehetett cselekedni. Nagyon összességében azt mondom, hogy a műszaki irányítóinkat nagyon kedvesen fogadta a valányi polgármester, hiszen neki a legnehezebb időszakban ott állt mellette, amikor döntéseket meg kellett hozni, hogy most itt mit csinálok, ott mit csinálok, és hát nem mindenki vízügyes szakember, tehát ezzel szükség volt. Szükség van hosszú távú javaslatokra is. Amikor általános iskolában a folyószabályozásról tanultunk, akkor nekünk azt mondták, hogy az egy fantasztikus vívmány volt, nagyon sok mindent megoldott az, hogy holtágak keletkeztek. Én is egy ilyen mellett nőttem föl. Kicsit túl sok kanyart vágtak le a magyarországi folyókról annak idején? Hát ez mindig döntés kérdése. Ugye ha valaki átérzi azt, de nyugodtan megnézhetjük bármelyik országot, Németországot, vagy ugye volt egy robbanásszerű fejlődés ezeknek az országoknak, és alapvetően ez mezőgazdaság alapú volt. Nem csak itt Kínában is. Tehát akárhol megnézzük, ezen a folyamaton végigmentek. Tehát kijelöltek a folyónak egyébként azt kell, hogy mondjam, hogy Magyarországon sokkal természetbarátabb módon jelölték ki, mint Németországban például a töltéseket. Nem azért, mert olyan jó fejek voltunk, hanem azért, mert a birtok határok miatt olyan viták voltak, hogy a töltést nem lehetett a hidraulikailag optimális nyomvonalon kijelölni, hanem a birtok határok mellett kellett kijelölni, és emiatt viszont nagyon változatos ma a hullámtér. Tehát ezeken a fejlődési ciklusokon mindenki átment, akár Németország, akár Ausztria, akárkit nézünk, mi is átmentünk rajta. Akkor olyan mezőgazdasági bevétel volt a mentesített oldalakon, ami alapvetően határozta meg a világot. Tehát akkor nagyon nagy anyagi érdekek fűződtek hozzá. Ezek határozták meg a mai helyét a folyóinknak. Ezt tudomásul kell venni. Én nem mennék vissza szídni Vásárhelyi Pált, vagy se Széchenyit, amiatt, hogy ezeket megcsinálták, mert akkor ez teljesen európai történet volt. Az, hogy most utólag vissza szeretnénk csinálni, rendben van ez is, csak én azt gondolom, mindent a maga helyén kell nézni. De vissza lehet csinálni? Biztos, hogy csak korlátozottan. Tehát a területhasználatokat, ez területhasználati kérdés. Ez teljesen az. Tehát, és ez nagyon nem egyszerű kérdés. Az a baj, hogy amikor a vízgazdálkodást nézzük, akkor eljutunk a kérdésig, hogy ki kell vezetni a vizet a tájba. Én teljesen egyetértek, rengeteg mellékágat rehabilitáltam még kezdő koromban, nagyon élveztem, gyönyörű munka. Csak tegyük fel a második kérdést, hova? Hova, kinek a földjére? Tehát ezt tegyük föl, mert azért itt eddig jutunk el, és akkor persze lehet szídni a vízügyet, csak én mindig mondom, a következő kérdést is tegyük fel. Mert ez a legnagyobb, nagyon csináltunk próbaelárasztásokat, vagy csináltunk belvíz visszatartást, és azonnal jön a telefon a területről, hogy ők nem akarják ezt tovább menni, neki azt művelnie kell. Tehát ezért mondom, hogy ez nagyon nehéz kérdés, tehát ilyen szempontból a hova kérdés az a legnagyobb probléma most. Azt talán nem is a vízügynek kellett tárgyalnia. Hát igen, én azt gondolom, hogy itt nyilván ki kell jelölnünk nekünk is helyeket, de meg kell nézni ez az agrártámogatási rendszert, tehát hogy tűrje a belvizet, és akkor kap támogatást, vagy tűrje. Tehát ez egy komoly konstrukció, amit meg kell valósítanunk a közeljövőbe. A mederkotrás az nem segítene? Ha mélyebb, akkor jobban elfér a víz. Azért nem, van, ahol segítene, de nem a kis és középvízi mederbe, azt gondolom, hanem talán a hullámtereink egy részén. Tehát ugye, amikor említettem, hogy készítettünk nagyvízi mederkezelési terveket, akkor mindig azt néztük meg, hogy a folyó által kijelölt területen elférjen a folyó. Ez kell bizonyos árapasztóvápákat betenni, megkerülő gyeplegelő fenntartási területeket, mert a gyeplegelőn ugye elfér az árvíz jobban. Ezt végig terveztük egész Magyarországot, és teljesen készen vannak, ezeknek majd érvényesíteni kell. Tehát van létjogosultság a kotrásnak, de nem okvetlen azért, hogy most a nyersanyagot kitermeljünk, hogy nem azért. Tehát néhány helyen, de magában én már a kis és középvízi mederben azért nem szeretem, mert az süllyed magától, az elég baj nekünk. Tehát azt kellene inkább megállítani. Segítsen, kis és középvízi meder, az a folyónak melyik része, ha így látom magam előtt a Dunán? Hát ahol az átlagos vízhozam benne van a mederbe,
azt mondom így. Ezek szerint, amit most ártérnek, hullámtérnek hívunk, ott kellene simább lefolyást biztosítani Így az van, áradó így folyónak? van, így van, igen. No, de ott igen. nem csak fák vannak, tudja, hanem épületek. Cserjék, invázív növények, gyalogakác, stb. Ezek mind nagy akadályokat jelentenek, és egy-két helyen meg kellene ezt az akadályokat nyitnunk nekünk ahhoz, hogy a folyó ne olyan magas szinten folyjon le. Amikor nem az ember alakította az ártereket, hanem a természet, akkor hogyan nézett ki egy jó ártér? Ott mi nőtt, mi volt? Hát ugye mindig változott. Na most ugye ez a gond, hogy azt nehezen fogadjuk el, hogy változik, de változik. Hát most beszorítottuk a változásokat egy ártérre, egy hullámtérre. Régen volt egy nagyon nagy terület. Most ebbe a beszorított helyzetbe minden jelenség fölgyorsul a medersüllyedés, mert koncentrálódnak az események, koncentrálódik a hordalék, koncentrálódik az üledék, és felgyorsulnak ezek az események. És ugye ez okoz nekünk fejfájást, hogy a hullámtereken, kijelölt hullámtereken ezek a felgyorsult események szorítják fölfele a folyót összességében, miközben a középső része meg süllyed, és a kisvíz meg csökkent, és ugyanolyan, mint a klímaváltozás, hogy a kisvizeink csökkennek, az árvizeink nőnek. Ez az olló itt is nő magába a folyóba is. És ez egy nehezen kezelhető helyzet, tehát itt kell elérnünk egy stabilizációt. Mintha azt mondaná, hogy nem a folyót, hanem a partot kell megrendszabályozni. Igen. Hát a folyóban néhány helyen nem ártana egy-két fenékküszöb, ahogy a Ráván építettünk is nemrég. Hol kellene? Hát több, mint gyakorlatilag minden folyónkon. Hát a Tiszán brutális a medersüllyedés, a Dunán is nagyon nagy. Tehát ha megnézzük Gemencnek az elöntési gyakorisága mennyit csökkent, például, mint természetvédelmi terület, az is nagyon nehéz, hogy pont ma reggel szíttak minket nagyon a Margittai övezetben, ott is gyakorlatilag az baj alatt van, ott is gyakorlatilag a Duna medersüllyedés olyan léptékű, hogy a közvetlen talajvíz kapcsolatok megszűntek már ezekkel a területekkel is. Ez bizony gondot okoz. Nem először mondja, hogy nagyon szidják önöket. Tényleg ennyiszer szidják? Hát ugye, amit mondtam, hogy ha nem odáig kell eljutnunk, hogy a vizet kivezetjük, hanem odáig, hogy hova. Most általában idáig jutnak ki, hogy nem vezetjük a vizet, mert nem tudjuk, hogy hova tudjuk kivezetni. Tehát, és akkor ugye itt már eleve kialakul egy konfliktus helyzet, tehát ezért én azt gondolom, csak azt szeretném éreztetni, hogy mi bennünk a szándék abszolút megvan. Tehát én most már több 100 milliós érő terveink vannak arra, hogy a vizet hogy jutassuk ki a tájba, és jelenleg is elég komoly egyeztetéseket folytatunk, de ennek egyrészt van egy költségvetési korlátja is nyilván, mert nem várhatjuk el a magyar államtól, hogy több ezer milliárd forintot egy évben kidobjon erre a kérdéskörre, másrészt pedig van egy területi korlát, amit már mondtam. Vannak még itt korlátok, ugye gondolom a gát, a töltés, az nem lehet akármennyire magas. Van ennek egy fizikai határa, aminél magasabbat már ugyan lehet építeni, csak nem fogja kibírni. Én örülök, hogy ezt most megkérdeztem, mert pont erről szól, amit mondtam, hogy a nagyvízi medret karba kell tartani. A nagyvízi medret úgy akarjuk karba tartani, hogy az árvízszint ne nőjön. Tehát az a lényeg, hogy azokon a kritikus pontokon a medret megnyitogatni mindig, hogy az árvízszint ne nőjön tovább. Nem is akarja, nem akarunk egy pófolyót magunknak, ahol egy hegy áll a folyó mellett, a folyó meg a fejünk fölött folyik 10 méterre, mert ez nem csak veszélyes, hanem minél tovább emeljük ezt a tétet, annál drágább minden, mert potenciálisan nő a költség. A homokzsákolás az mindig egy ilyen árvizes szuperfegyver marad? Szerintem még az fog maradni, akár tetszik, akár nem. Vannak már ilyen mobilgátak, de a homokzsák az egy elég precíz elzáró szerkezet. Tehát, ezt kitalálta ki egyébként, mikor? Hát azt már még nem is a múlt században, nem előtte, tehát ezt meg kitalálták. Nyilván egyre inkább ki fogjuk váltani, tehát ugye, mint mondtam, mobilgátakat javasolunk, stb. Tehát mondjuk egy Kismarosnál megépülne egy mobilgát, mindjárt kiváltana 100 000 darab homokzsákot. Tehát nyilván ennek a jelentősége, hogy fejlődik az árvízhitem, csökkenni fog, de azért a beavatkozásokra jó. Elárulom, hogy az én házamat is fenyegeti az árvíz, én is behomokzsákoltam. Tehát. Na akkor így a végére tartson egy gyors talpalót. Én legalább 4 homokzsák rakási és pakolási technológiát láttam az elmúlt 1,5 évben. Röviden, melyik a helyes, hogy kell csinálni? Visszahajtani és rádobni a zsákot, szépen a visszahajtás, és a legyengetni, megtaposni.
Mennyi homok legyen benne? Én láttam olyat, aki 4 lapáttal rakott, van, és olyat is, aki 1 lapáttal rakott. Ugye először is sajnos most igyekszünk egységesíteni a homokzsákot egyébként egy saját kapacitással, mert van, amikor nagyon hosszú a zsák. Tehát azt nem mondom, hogy a zsákot félig, mert a hosszú zsáknál az a 40 kiló. Tehát nem, tehát én azt gondolom 5-6-7 lapát elég bele és visszahajtani ennyi és megfelelő homokzsákkal. Mert azt meg is kell tudni emelni. Meg kell tudni emelni, be kell tudni taposni, meg körülbelül egyformának kell lenni, ha sort rakok, ugye azért valahogy kinézzen. Az is fontos, de a legfontosabb, hogy megvédik az országot. Az arénát hallották az Inforádióban. Láng István, az Országos Vízügyi Főigazgatóság főigazgatója volt a vendégünk. Köszönöm szépen, hogy eljött. Köszönöm szépen. Kedves hallgatóink, az arénát meghallgathatják az Infostart oldalán, és megnézhetik a YouTube-on. Biztatom önöket, hogy iratkozzanak fel a csatornánkra. Az aréna elkészítésében Módos Márton, Szécsi Ágnes, Illis László, Király István Dániel, Pac Bence, Tatár Tímea és Szabó Gergely segített. Én Herceg Zsolt vagyok. Köszönöm, hogy figyeltek ránk. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben.